Na szevasztok, Flexi vagyok. És most egy kis God of War-t fogok játszani. Csinálok egy új kezdést. Igazából még nem játszottam végig a játékot, bár már végigjátszásokat láttam róla a neten. Úgy gondoltam, akkor rögzítem is. Fölraktam hozzá a magyar szinkront. Találtam párat. Szállj be a csónakba, fiú. Arrébb van. Hozzákössem a csónakhoz. Most feliratot kikapcsolni, semmi értelme. Megint. Teljes. Graphical. Editing. Fasz valami is. Dit kéne lennem. Teljes. Most én meg ennyi. Nem. Teljes. Szöveg. Feliratra térni. Akkor valahogy kéne lennie. Tankönyv. Szöveg. Istenem, a faszomban van. Itt van. Kamera.
Hát jó, nem tudom. Fiú. Hát egy így kell belebasztani a kampot. Elég lesz. És csak... Apám, Igen. megváltozott valami? Olyan másnak érzem az erdőt. Minden más, fiú. Ne foglalkozz vele. Igen, uram. És mi a fasznak kellett ilyen messziről hozni? Itt van egy csomó. Ez van különleges falu. Ez volt az utolsó. Ja, most égetik el az anyját. Mit temetik, vagy nem tudom ezt. Hát ez inkább temetés. Igen. Lám előttem az anyám. Lám előttem az apám. Lám hívnak ők engem. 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 Készen áll. Ja, a Kratos kicsit fura ebbe az apa szerepbe. Találj haza. Szabad vagy.
Sajnálom. Nyomd össze. Ez a kés az övé volt. Most már a tiéd. Persze, az övé most vette le a húgylajára, baszki. Megtanított vadászni? Ameddig tudott. Utasd. Most? Most. Ennyi volt a temetés. Jó, háború istenítő, mit vár? Mire vadászunk? Szarvasra fogsz. Merre? Amerre a szarvas van. Rendben. Erre. Ez eléggé megvisel Krétoszt, hogy látom. Ahhoz képest. Apám, ezt miért most csináljuk? Tudnom kell, hogy készen állsz-e az útra. Aztán indulunk a hegyre. Tőled függ. Vadász. Mit találtál? Nyomok. De nem szarvas. Tovább keresek. Várj, már itt van valami. Csak így el van kidobálva. Újabb nyomok. Igen, de túl kerekek. Talán vaddisznó. Helyes. Ó! És most? Erre, fiú. Hopp! Várj! Szarvasnyomok! Frissek! Erre! Aha. Mi az izé után szarvas, ez vas. Lassíts, fiú. Bocsánat. Vadászol a szarvasra, nem kergeted. Igen, apám. Anya, már ott egy láda, baszki. Tudja, hogy megyem már fel. Ennyi, így kell kinyitni már. Szép baszni a picsát, baszki. De majd át lehet volna menni. Lerombolta a hidat. Hogyan jutunk át? Állj félre. Menjünk. Nem, ez így. Mi történt itt? Milyen szarvas ez szétbaszik? Ott van! Várj! Mégis mit csinálsz? Most már fél tőlünk. Csak akkor lőj! Csak akkor lőj, ha azt mondom. Nagyon veri a gyereket. Sajnálom. Ne sajnáld. Légy jobb. Találd meg. Szedd be ezt a magad, bazd meg. Találd meg. Az íjamat! Nem! Nem állsz készen! Maradj ott! Anyján lett egy csöves. Jó, várjál már, hogy most sem.
Mindig vannak? Ó, az anyám. Bazd, mennyien vannak ezek? Kurva anyám. Mi a fasz ez? Miért nem látszik az egész? Nem most. Most valami szintet léptem. Szint. Aha. Beleraktam. De nincs is már ilyen kövem, basz. Jó, de lesz. Drágörök. Még sosem mertek eddig eljönni. Ne álljunk meg. Itt is van valami. Most eljövök kolbász. Az irányítást, ezt meg kell szokni. Biztos bejöhetünk ide? Várjál már, bazd meg. Nem, ő is tudom. Ja, hogy ezt majd a izékkel kell. Más nincs, nem? Várjál, már még arra elnézek. Erre kell mennünk. Itt Jó, vannak, várjál már, baszki, hát. Na tessék, itt egy láda. vethetlek téged. Ugye ezt nyitottam ki. De nem, ezt jaj, lehet, hogy itt le... Ott is van valami. Az egeren lehet, hogy állítom. Kamera. Jelentős. Kamera. Viszintes sebesség. Hát mindig adok egy picit. Szintén. Nincs. Nem tudom, hogy ilyenkorra menti. Na, talán egy fokkal jobb. Hogy ez így Isten találtam, mondta, nem tudom. Farkasok! Anyátok ott van. Üdvözted! Várjál már, balszol. Anyám.
Ügyesek voltak. Tessék? A farkasok nem voltak gonoszak, csak éheztek. Igen, gondolom. Hát akkor rábasztak. És már nem éhesek. Jó, van itt más nincs. Ott van még nem szép. Ó, ez szép. Mi? Mit beszélsz? Legalább keresnél valamit, baszki. Itt nyomod a hülye rizsádat. Nézd, még itt menőzik, készen van. Na, hol vannak a csöves szarvasai? Most hova menjünk? Baszki, úgy volt, hogy szarvasra vadász, mi az, hogy hova menjünk? Ja, akkor mutasd már. Nézd meg, ezt nekem kell előmenni. Neked kéne előmenni, baszki. Te vadász arra a csöves Ott van! szarvas. Persze, még ordibálja is, hogy A elrohanja. régi templomba ment, de anya megtiltotta, hogy oda menjek. Azt csinálunk, amit akarunk, fiú. Nincs kifogás. Ennyi. Nézd! Most már visszakaphatom az íjam. Eltalálod innen? Közelebb kell mennünk. Baszki, milyen vadász ez, hogy ennyire nem találja el? Ne szarok. Anyámmal rengetegszer voltam vadászni. Te sosem akartál magaddal vinni. Most miért? Kérte tőlem. És ideje is volt. Hát ahhoz képest jó szarú vadászol, mit te mondjak, baszki, hogy rengetegszer voltál. Úgyhogy gyógyós. Na már itt megint lesznek valami szarok. Dragon! Jó, hát ordibáljál meg. Te meg csak futkossál, baszki, amíg én itt harcolok. Nyilván. Vigyázz arra! Az anyád. Biztos, hogy jönnek. Itt valami volt. Kinyit! A helyére fagyasztottam. Ügyes! Mi faszom van, hogy ezt fogyasztottam volna. Neki többé már nem kell. Nekünk igen. Ennyi. Kussolja. Baszki, mennyi csak volt. Szóval... Várjál már, baszki, körül kell nézni. Biztos benne lesz itt. Azt se tudom. Nem ezt akartad, ugye? Fogd már be, baszki. Ja, ott kell azt a szart. Azt mit eltaláltam. Eltaláltam.
És ez most ennyi? És most mennyivel vagyunk előbb? Nem sokszor van. Te is ezt mondod? Ez van hív. De miért nem fut ez gyors csapban? Kocog mindig van. Kövess, Atreus! Ja. Nem tudom, az irányítás kicsit olyan fura nekem. Na már megint ezek a csöves falak. Várjál már! Persze, ott maradt a balta. Jó, bírja ez a balta minden. Látszom, hogy Vigyázz mögötted! ma várjál már, baszki. Ja, most. Álljatok már, az anyátokat. Nem, nem. Azt hittem, egy troll lesz a híd alatt. Még nem állsz készen a trollokra, Fel fiú. vagy már egy troll, baszki. Nincs csak. Igen, apám. Még egy csöves szarvast is tudják kapni, bazd meg, mit akarsz egy trollval? Erre van eszed? Trollok. Nyomi szarvast is tudják kapni. Isten. És most mi a fasz értünk ide egyáltalán? Más nincs. Fú, de rohadt meleg van, baszki. Nem tudom. Apám, itt! Mi? Mit így? Csics semmi, basz meg. És mi a fasz néz ez így? Ó, leszarom. Értem is, hogy lecsapódik. És akkor most mi a fasz van? Nem tudok fölmenni. Isten, de hasznos ez a gyerek, bazd meg, nem csinál lófasz se, csak nyábogat nekem egész. Nem tudom. Hát nincs semmi. És ez miért van itt? Fasz van így. Tényleg még ilyen balfasz, nem tudok így egy rohadtant. Úgy néz ki mi. És itt semmi. Bazdmeg ez egy kocogás, ez kikészít.
hát bazdmeg, ezt én is látom, de... Itt kéne. Bazdmeg, és tényleg a hülye? Kéne csak ott. Ez nem a legjobb. Majd nem lesz készül. Faszki. Ez most miért mutatja ott azt a szart? Valahogy vissza kell menni. Hát nézzük meg hátra visszafele, ki nyílt van. Azt se tudja. Hát itt nem hiszem, hogy innen kéne elmenni. Itt van majd láncok. Nem tudok lemenni. Bazd meg, és tényleg a bén. Nem úgy néz ki mi. Ó, de hülye vagyok, hát a izét kell visszaírni a baltát, és akkor izé lecsukódik ez a szar. Ó. Tényleg hülye vagyok. Hová mész? Nem arra kell. Várjál már, hát itt egy láda, baszki, nem lát? Meg itt is föl lehet menni. Erre nincs eszed. Csak nyálódni a fasz. Na tessék, itt van hülye. Hát ez inkább messziről volna. Hát aztán kurva hasznos, hogy bazd meg csak itt át egész végig. Ez fogos. Na itt egy szekrény. Nézz ide! Mi a picsa az? Köln és háti az óriás farkasok, akik a napot és a holdat kergetik. Honnan származnak? Hogy kerültek fel oda? Mi történik ott a végén?
Megeszik a holdat és a napot, aztán mindenki harcol. Ezt nem tudom, hogy igazából voltak ilyen táblák. De így rá haraptak, vagy nem tudom, mit csináltak. Mondjuk ez ötletes, hogy így mesélik el. Így faszán néz ki. Oké. Akkor erre. De itt voltam már. Itt is voltam, akkor csak ennyi. Csak nem tud gyorsabban futni, most nem. Apám, nézd! Várj, amíg jelzek. Nyugalom. Ne úgy gondolj rá, mint egy állatra. Ez csak egy célpont. Ürítsd ki az elmédet. Várja, már szétlövöm Állj a stabilan, szart. és ne mozogj. Mi van? Meg tudom csinálni. Állj stabilan, és lélegezz. Várjál már. Felfele a könyöködet. Bocsánat, most sikerülni Mi fog. van? Számít. Keresd meg a célt, és összpontosíts. Ja, hogy csak oda engedi lőni, hát baszki. Jó, most húzd az állathoz. Isten, most mi van? Elfáz ez a csöveg? Eltaláltam! Szép. Na, ennyi. Még mindig él. A késed. Nem. Fejezd be, amit elkezdtél. Ennyi. Baszki, ez egy ilyen dögöt lehet szólni. Úgyhogy ott néz meg minden. Nem gyenge. Nem megy. És mi egy ennyi tömeg hal? Én... Legalább már mondja neki valamit, hogy belejössz, hogy valami... Fasz. Atreus! Na itt a buzit rólad, akit emleget. Azt a kell, rólad emleget. Harcolni fogunk! Nem, basz meg. Választásunk. Te a délután tartom. Készen! Vigyázz! Jó, ma várjál már, vigyázz. Mi az Isten fasza érne az állandóan be? Jó, és most mi a fasz van? Nincs se... Jó, most ezt is fejlesztünk kell. Hát most sokkal erősebb lett biztos. Most szak lett. Várjál le.
mondod. Segítsek! Kifinga. Ponton eltalálom, miért nem hozzá? Ugye el szoktam én ezektől a játékokról, basszus. Hogy itt van. Dögölj már meg! Dögölj már meg, még meg csak arcoltuk, baszki. Vissza, fiú! Már majdnem! Mit majdnem? Te hülye vagy? Hoppá! Anyádat. Leszarja van, fejbe baszom izébe. Bárda, semmi. Hát jó. Hoppá! Kelj fel! Mi van? Úgy elszoktam így. Készen! Anyádat. Pontosan! Még nem! Túl erős! Vigyázz apám! Ponton eltalálom, miért nem hal meg? Partra készen! Vigyázz apám! Baszik el. Vissza, fiú! Dögölj Ja. már meg! Hát anyád, megbaszoltad. Nézd meg. Szarja. Vigyázz apám! Vissza! Nem vagyok kész! Vigyázz apám! Anyád meg. Minden, mondom, hogy Csak szólj! jó van, mit szólja? Anyád meg. Súlyosan Bajt van, megsérültél. nem sok szart él. Hogy rohadj meg! Úgy már majdnem megvolt. Mondd mikor! Nem vagyok kész! Nem vagy kész. Milyen sikeresztő. Szóval nem beszéltem most. Készen! Ja, már. Keresen gyógyítókövet! Jó van, gyógyító faszom. Vigyázz! Több idő kell! Vissza, fiú! Túl erős! Készen!
se szarjani. Valami. Találom, miért nem hal meg? Vigyázz, apám! Hogy nem? Készen! Görbölj már meg! Na jó lenne, baszki. Vigyázz, apám! Ó, várjál már. Jó. Nem érdekli, dobálom a fejszívemben. Anyádat. Csak szól! Most lőjed már. Óvatosan! Jó, van már óvatosan van. Vigyázz, apám! Jó, elővetnéd Nem azért. vagyok Ő 3 szemig ért, nincs még. Hoppá, ez... Valami... Valahogy... Uralkodj magadon, fiú! Ez az. Öld meg! Vigyázz, apám! Le se szarja, hogy dobálom, érted? Gyere már onnan, baszki! Bazzik, most fog meghalni a beszél. Óvatosan! Pontosan, fiú! Á, mondom, most fog, bazd meg! Pedig egy ütés lett volna már. Tényleg el szoktam én az ütőjátékot tolni. Hogy mondjam. Most lőhetnéd mondjuk. Még nem! Ja, oké. Basszom. Készen! Mondom, ott leszarja. Mögötted! Vissza! Nem megy! Jobb oldal! Vissza, fiú! Vissza! Vigyázz, apám! Már. Vigyázz mögötted! Most elég jó. Már is illem. Lőhetnéd azért, nem azért. Ennyi. Túl erős! Vissza! Vigyázz jobbra! Mostra készen! Anyám. Vigyázz mögötted! Nem tudom, hogy mitől függ, hogy így hátra. Olyan, mint a vállás, szarszat talán. Menj már. Készen! Ah! Ne
és az alja. Került a válnak, dobálom menjek. Fejét kéne ennek dobálni, az se mi a geci jön ez állandóan be, vagy... Most. Tudom, hogy már jó lenne a faszomba. Kurva anyádat, dögölj már meg. Ez mi? Ja. Ó, baszki. Ezt azért, amit tettél! Fiú! Na persze, most meg itt játsza az agyát. Tőled! Akkor már kinyírta. Addig meg itt visítozott, mint egy hülye. Semmi vagy! Fiú! Álljál már. Nézd rám! Nézd rám, fiú! Fiú, nézd rám! Elintéztük. Nem állsz készen. Ja, ez a geci miért jelenik állandóan itt meg? Mi? Ez most komoly? Megtaláltam a szarvast! Bizonyítottam! Hogy nem állnék készen? Hazamegyünk. Ja, ki vagy idegileg, baszki. Rég nem. Voltam már beteg. Meg tudom csinálni. Nem állsz készen, fiú. Ja, fogd be a pofádba, fölpofozlak. Várjál már azért. Menjünk már itt a dolgokra. Egy szót se többet. Ez az, fogd be. Nem tudom, hogy hílem, hogy állom. Már mondjuk elővettem föl, tök. Erre van a hazavezető út. Ja, most nem kell. Bármelyik nem tudom, de ez azt hiszem később nem tárolni el, vagy ilyesmi. Anyádat. Ennyi. Már van nagyon tüzes. Hát azért sírnom. Az sose át. Várja, már itt van valami baszki. Gondolom nem tudod kinyitni, ha? Csendet. Ja, fogd már be. Fasz játszott az agyat. Ugye leütlek. Baszik rá. Akkor mindig ezt még később lehet. Az Isten merje meg ezeket a párokat, hogy mindenhol ott van. Anyádat, menj! Merre van eszetek? A békés emberek. Ne bazd meg. Nézd meg. Mi anyád, mi a fasz lenne? Nézd meg. Hát, jó elbasztom. A fejse nem használ! Az meg, hát. Direkt hívem. Nézd meg el.
Tényleg, akkor mi a fasz az? Mi? Várjál már, de nekem heal kéne, baszki. Ezt a kis harc. Hát anyád úristeni. Merre van össze? Miért fejszével nem tudom megölni, hát visszakészte meg agyon vele. Hasonló. Milyen szép kis világ. Mondtam, hogy valamiért más az erdő. Mondtam, hogy ne beszélj. Ja, fogd már be a pofád. Fasz dumálsz annyit, mint egy rohadt csajot, mint vissést az annyi. Hihetetlen. Hogy került ide egy tűztroll? És mióta vannak a drágörök ilyen közel a házhoz? És mi volt az a fagyott dolog, ami ránk támadt? Nem tudom. Viszont maradj csendben. Mindjárt Ja. otthon vagyunk. És belőlem beszélgetni. Befelé, fiú. Ja, húzzá be a faszba. Ami is melegen van. Na most összegyűjti a honvokat. Na aztán fel akarják vinni a legmagasabb hegyre, vagy mi a picsa. Ez volt az utolsó kívánságot csajnak. Már nem tudom miért. Fasz, hogy nem jó, hogy így szétszól, az kész. Milyen szép kis ügy. Mi ez? Nem igazság. Egy nyávogsz. Most pofázzál, hülye gyerek. Elvesztetted a fejed. Meg Ez az. akart minket ölni. Te is ugyanúgy dühös voltál. A dű lehet fegyver, Ja, ha képes vagy uralni, használni. De neked ez nem megy. Ha elve... Rég voltam beteg. ja, bepánikolsz, Már mint egy jobban kis vagyok. csaj. Jó. Akkor gyere. Na, gyerünk, üssé, bazd meg. Selek meg. Csak próbáld meg. Harcolj becsületedé, bazd meg. Ennyi. Mi a... Próbáld Ennyit tudsz? újra. Miért csinálod akarsz ezt? Lassú. gyerektől, érted? Próbáld újra. Hagyd abba! Gyenge. Újra. Ja, Újra. Fejezd be! Újra. ez az. Na, beleesik a tűzben, így a fölgyullad a fasz. A dű magával ragadhat. A közelgő út nehéz. És te, Atreus, nem állsz készen. Mi volt ez? Csendet! Az fasza volt már. Nem baj. Gyere! Na itt a pizza. Nincs értelme bujkálni. Tudom, ki vagy. Mi folyik itt? Ismered? És főképp azt is tudom, hogy mi vagy. Fiú, a padló alá, most! De azt mondtad, nem mehetek le oda. Ki az? Nem tudom, Miről beszél? nem tudom. Befelé. Csak áruld el, amire kíváncsi vagyok. Nem kell emiatt vérfürdőt rendezni. Na, már megint valami házalók. Azt hittem, nagyobb leszel. De kétségtelenül te vagy az.
Jó messzire keveredtél otthonról. Mit akarsz? Ó, erre te már tudod a választ. Bármit is keresel, az nincs nálam. Ez ott nem kap pénzt. Máshol keresd. És én még azt hittem, hogy a te fajtád olyan megvilágosodott. Sokkal jobb, mint mi. Sokkal okosabb. És te baszki, mégis most itt enged el, nem akarsz rejtőzöl az szétverni. erdőben. Mint egy gyáva nyúl. Nem akarod te ezt a harcot. Biztos is. De szerintem meg igen. Szali gyenge volt, most nem. Hagyd el az otthonom. Na. Előbb meg kell, hogy ölj engem. Figyelmeztettelek. Ennyi. Végre. Most rábaszol, öcsi. Hallgattál rám. Most én jövök! Eljösszön látszatni a csalat. Hogy ez milyen kiábrándító. Gyerünk át! Ezt akarod, te csöves. Értelmetlen! De bazd meg, ez csalás. Untatsz! Anyád, megbaszok. Legalább próbálkoznál! Ja, hogy ezt nem védik ki. Értem. Jó van, te csöves. Bazzik, szétbassza nekem itt a kertet. Gyere. Vagy rohadjál meg. Talán használod a Anyádat. pajzsodat? Olyan lassú. Rohadjál meg. Nem vagy valami okos, igaz? Kösz. Na megint mi a fasz ez? Hihetetlen. Anyád. Ez jobb van. Mondd el, amit akarok, és megszűnik a fájdalom. Ennyire egyszerű! Miért van ott két áll? Szétbassza nekem itt a kezét. Akarodj el! Hú, na most fölbasszál el. Szerintem te titkolsz valamit? Mit rejtegetsz? Anyádat. Lassú és öreg. Soha nem kellett volna Midgardba jönnöd. Szóval, megpróbálod újra? Ne basszál már fel. Beszélsz. Nem beszélsz? Jó van.
Talán akit ebben a házban rejtegetsz, majd fog. Na most rábaszol el. Ki az? Mi történt? Kit fogok találni? Derítsük ki. Anyádat meg. Értelmetlen! Ó, hogy basznád. Mindig untatsz. Mit rejtegetsz? Nézzük meg. Rohadt így. Hasszódjál már meg. Vagy. Jó bírja mondjuk, ez biztos. Egy fejpillantot. Ennyi. Az fasza volt. Annyi a kertnek az. Na jó, el van szokva ez meg a harctól, tudni. Ilyen hamar elmész? Amikor Odin ide küldött, csak válaszok kellettek, de neked külgösködnöd kellett. Vágj hozzám bármit, nem állíthatsz meg. Az öreg tested elfárad, de mielőtt végzek veled, még elmondok valamit. Mindenből semmit nem érzek. Na hát így kell bányászni. Két ütés Láttad a szétbaszott. saját szemeddel. Nem tudsz ártani nekem. Semmi sem tud. Ez a harc értelmetlen. A küzdelmed értelmetlen. Nem kellett volna így történnie. Szánalmas! Nem győzhetsz. Én semmit sem érzek, de te mindent. Mégis próbálkozol. Én nem a bátyám vagyok. Ha megadtad volna, amit akartam, nem végződött volna így, de nem. Fejezzük hát be. Á, kurva anyádat. Nem Hát az győzhetsz nem. Ez hogy a faszomba végén ki? Életet már föl basszom. Na, az hogy a rákba végjen ki? Fasza volt. Nem érzek semmit! Jó, van, kit érdekel? A csajoknak szardály. Na nézd meg, hogy... Na ugye ennyi.
Úgy bazd meg. De bazd meg, ezt hogy a faszomba védjem ki? Anyádat. Hú, már be a pofádat, ha többet dumálsz, mint egy csinál. Bazd meg. Nehogy azt mondod, hogy az elejtőkedjen, mert szétverem meg így. Nem győzhetsz le! Kurva anyádat, fogd már be. Jó, gyorsan úgy. Igaz. Nem érzek semmit! Add már be a pofán. Ez érdekel, hogy nem érdekel sem. Semmit! Értelmetlen! Siralmas! Te vagy másira. Kurva anyja. Gyere, gyere. Végzek veled! Hol van a pofád már? Nem győzhetsz le! Ennyi, mindjárt segbe rak. Azt reméltem, hogy tőled másoktól eltérően, akikkel harcoltam, majd végre értek valamit, de nem. Na hát, te csak megérezted. Na, és jól fog aludni, az biztos. Akkor a harc után. Ki volt ez? Ismert engem. Ismeri a múltamat is. Hogy találtak rám? Ennyi idő elteltével. Fény, mit csináljak? A fiunk még nem áll készen arra, hogy a honvaitot felvigye a hegy csúcsára. Jól le van gyengülve, az biztos. Ahogy én sem. Nem tudom, hogyan csináljuk ezt nélküled. Na mi van már? Menj már be, bazd. De nem maradhatunk itt. Fiú, Olyan sokáig. Azt hittem. Jól vagy? jól vagyok.
Gyere. Szedd össze a cuccaid. Elmegyünk. Azt hittem, nem állok készen. Nem is. De nincs választásunk. Bizonyítsd be, hogy tévedek. Ez az. Értettem. Jaj. Jó van, szerintem itt lesz a vége. Na már szerintem több mint egy órája megy. Lassan. A hegy hosszú út lesz. Igen, de egyben fontos. Ó, hogy történt ez? Csak így kapáltam egy picit. Estiárium. Az idején furcsa tényleg. Szóval. Ilyenkor lehet nem tudom. Na jó, akkor ez ennyi lesz. Aztán majd még folytatjuk. Legközelebb. Na szevasztok!